Danika, hogy fog csinálni a Luffy? Danika, puff! Így fog csinálni, hogy puff! Kevin, mutasd meg Danikának, hogy fog csinálni a Luffy. Ne harapjad. Ne harapjad. Ne harapjad, na. Apácska, gyere, fogd meg ezt. Fogd meg és filmezed Danikát. Danikának mutatjuk, hogy fog csinálni a Luffy. Így fog csinálni, hogy Kevin, hogy fog csinálni a Luffy? Gyere, Danikának mutassad. Így fog csinálni, hogy Mutasd. Nem úgy. Így fog csinálni, hogy Kevin, mutassad Danikának, hogy fog csinálni. Így fog csinálni, hogy Danika, hogy fog csinálni a Luffy? Hangosabban. Hangosabban. Így fog csinálni, hogy Az jó nagy kacagós hogy fog volt. csinálni a Luffy? Így fog csinálni. Hangosabban fog csinálni. Kevin, te is mondjad. Hogy fog csinálni a Luffy? Hangosan. Danika, hogy fog csinálni a Luffy? Így fog csinálni, hogy